Így laknak itt az emberek a cölöpökre épített házakba. Ez itt Fapalló, az maga az utca, ami a víz fölött van. Tehát így élnek itt. Hát gondolom a szegények. Ilyen kis utcák vannak. Itten ki vannak teregetve a ruháik, száradni. Ez is itt egy lakás. Ez egy lakás. Itt ki van teregetve. Előtte ilyen kis előtér van. Hát érdekes. Egy élet. Igen. Itt is ki vannak teregetve a ruhák. Ez egy kis lakás. Nem ilyen szép fehér ruhák. Nem, Tibi? És akkor így szembe. A vízen élnek. A vízen végig ilyen fapalló van a víz fölé. Itt van nekik egy kis virágos kertjük. Kiülnek ide. Ez mondjuk egy bolt, úgy látom. Ugye? Ez egy lakás, cipőt itt kint hagyják. Az a szentély szerintem. Ott szoktak imádkozni. Ja, látod? Mindenhol kint hagyják a cipőt, papucsot, csak mezítláb mennek be. És akkor itt laknak. Hát nagyon érdekes. Még van itt egy postaláda is. Ez is egy utca. Itt ki vannak teregetve a ruháik. A bugyi és gatya. Azt a mindenit. Ez is egy lakás. De micsoda bejárata van neki. Itt van egy postaláda. Hú, ez egy kis előtér. És akkor ez egy kis lakás. Szobrok. Hát ez nagyon jó. Nagyon jó. És akkor itt van mindjárt a víz. Ott is egy lakás van. Nagyon jó.